Ó, igen, ideges, nagyon rettenetesen ideges voltam, és vagyok is, de miért akarjátok mindenáron rám bizonyítani, hogy őrült vagyok? A betegség érzékeimet még megélesítette. Nem ölte meg, nem tompította el. Kivált, a hallásérzéke lett éles. Égen és földön minden ezt hallottam. És sokat hallottam a pokolból is. Hogy lennék hát őrült? Hallgassatok rám, és figyeljétek meg, milyen józanul, milyen nyugodtan tudom elbeszélni az egész históriát. Lehetetlen megmondani, hogyan támadt az első gondolat agyamban, de amint egyszer megfogant, kísértett éjjel-nappal. Célom nem volt vele. Harag nem volt bennem. Szerettem az öreget. Sose bántott. Soha se sértett meg. Pénzére nem vágytam. Talán a szemében lehetett valami. Igen, az volt. Keselyű szeme volt. Halványkék, hályogos. Akárhányszor rám esett a tekintete, megfagyott bennem a vér, és így fokonként nagyon lassú átmenetekben elhatároztam, hogy elveszem az öreg életét, s ezzel megszabadulok a szemétől örökre. Most már ez a dolog lényege. Ti azt hiszitek, hogy őrült vagyok. Az őrült nem tud semmit. De láttatok volna engem. Láttátok volna, mi okosan jártam el, mi óvatosan, mi előrelátóan, mi képmutatással fogtam a dologba. Sose voltam nyájasabb az öreghez, mint az előtte való héten, mielőtt megöltem. És minden éjjel, éjfél felé megnyomtam ajtaja kilincsét, és kinyitottam egészen halkan. S akkor, amint eléggé kinyitottam, hogy a fejembe férjen, bedugtam egy sötét tolvajlámpát, zártan, egészen zártan, úgy, hogy semmi fény sem szivárgott ki, s aztán bedugtam a fejemet. Ó, nevettetek volna, ha látjátok, milyen ravaszul dugtam be. Lassan mozdítottam, nagyon, nagyon lassan, hogy ne zavarjam az öreg álmát. Egy teljes órába került, míg a fejemet elhelyeztem a résben, annyira, hogy láthattam, amint az ágyán feküdt. Hogy tudott volna egy őrült ilyen okos lenni? S aztán, mikor a fejem már jócskán benn volt a szobában, kinyitottam a lámpát, óvatosan, mi óvatosan, óvatosan, mert a födele csikorgott. Kinyitottam, csak annyira, hogy egyetlen vékony sugárka ráesett a keselyű szemre. Ezt tettem 7 hosszú éjszakán át, minden éjjel, pontosan éjfélkor. De ezt a szemet mindig csukva találtam. Úgyhogy lehetetlen volt megtenni, amit akartam, mert nem az öreg állt az én utamban, hanem csak a rossz szem. És minden reggel, mikor feljött a nap, bátran a szobájába mentem, és vakmerően beszédbe elegyedtem vele, szívélyes hangon nevén szólítottam, s megkérdeztem, hogy töltötte az éjjet. Mint látjátok, igazán nagyon bölcsöregnek kellett volna lenni, hogy gyanítsa, hogyan néztem rá minden éjjel, pont éjfélkor, míg aludt. 8. éjjel még óvatosabban nyitottam rá az ajtót, mint szoktam. Az óra kismutatója nem mozog oly lassan, mint ahogy az én kezem mozgott. Soha azelőtt nem éreztem ennyire biztosnak erőmet és okosságomat. Alig tudtam visszatartani diadalújongásom, elgondolni, hogy itt vagyok, lassan-lassan kinyitom az ajtót, s ő még csak nem is álmodik titkos szándékaimról, tetteimről. Valósággal elvihogtam magam a gondolatra, s talán meg is hallotta, mert hirtelen megmozdult az ágyán, mintha megriadna.
Erre azt hiszitek, hogy visszahúzódtam? Szó sincs róla. Szobája szurok-fekete volt a sűrű sötétségben. Az ablaktáblákat szorosan bezárta, mert félt a betörőktől, és így tudtam, hogy nem láthatja az ajtó nyílását, és csak löktem tovább, tágabbra, tágabbra. A fejem már benn volt, és éppen ki akartam nyitni a lámpát, mikor a hüvelykujjam megcsúszott sima címfedelén, s az öreg hirtelen fölült ágyában elkiáltva magát. Ki jár itt? Teljes csöndben maradtam, s nem feleltem. 1 egész óra hosszat nem mozdítottam egyetlen izmomat, s 1 egész óráig nem hallottam, hogy visszafeküdt volna. Még mindig fönnült az ágyban, fülelve, pont ahogy én szoktam éről ére, hallgatva a szó percegését a falban. Most halknyögést hallottam, s tudtam, hogy a halálos félelem nyögése. Nem fájdalom vagy bánat nyögése volt, ó nem! Az a mély, elfojtott hang volt, mely akkor szakadt föl a lélek fenekéből, ha csordultig tölti az iszonyat. Ismertem ezt a hangot. Sokszor fakadt fel az én szívemből is, éjjel, pont éjfélkor, mikor az egész világ aludt, s rémes visszhangjával még mélyítette a rettegést, mely lelkemet rázta. Mondom, jól ismertem. Tudtam, mit érez az öreg, és sajnáltam, bár szívem vihogott. Tudtam, hogy ébren volt már a legelső csekénynesz óta, amikor megfordult az ágyban. Azóta folyton nőtt benne a félelem. Megpróbálta oktalannak látni, de nem tudta. Semmi, csak a szél a kandallóban, mondta magának. Egér szaladt át a padlón, vagy valami tücsök, amely csak egyetlen egyet ciripelt. Igen, megpróbálta így föltevésekkel megnyugtatni magát, de úgy találta, hogy minden hiába. Minden hiába, mert a halál lopózott feléje, fekete árnyat vetve maga elé, s árnyába borította áldozatát. S láthatatlan árny gyászos befolyása alatt megérezte, noha se nem látta, se nem hallotta, megérezte, hogy a fejemben van a szobában. Miután sokáig nagyon türelmesen vártam, anélkül, hogy hallottam volna lefeküdni, elszántam magam, hogy egy kicsi, igen kicsi rést nyitok a lámpán. Kinyitottam hát, nem is képzelitek, milyen lopva, még végre egyetlen homályos sugara, csak mint egy pókfonál kiszökött a résből, s telibe ráhult a keselyű szemre. Tárva találta, tágra tárva, s amint ránéztem, fölgyűlt bennem a düh. Tisztán, élesen kivehettem, domba kék volt, s rajta csúnya hályog, mely megfagyasztotta a velőt csontjaimban, de az öreg arcából vagy testéből nem láttam semmi mást, mert a sugarat szinte ösztönszerűleg pontosan az átkozott helyre irányoztam. S nem mondtam már nektek, hogy amit ti őrültek néztek, az csak érzékeim túlzott élessége? Most figyeljetek, fülemhez halk, tompa, sebes hang ütődött, amilyet egy vattába csavart óra adhat. Ezt a hangot is jól ismertem. Az öreg szívének dobogása volt. Csak növelte dühömet, ahogy a dobverés tüzeli a katona bátorságát. De még mindig visszatartottam magam, és csöndben maradtam. Mozdulatlanul emeltem a lámpát. Próbálgattam, meddig tudom a sugarat rezzenés nélkül pontosan a szemen tartani. Közben a szív pokoli dobogása erősbödött. Gyorsabb és gyorsabb lett, s hangosabb és hangosabb minden pillanatban. Rettenetes lehetett az öreg félelme.
Hangosabb lett, mondom, a dobogás. Másodpercenként egyre hangosabb. Figyeltek rám! Mondtam, hogy ideges vagyok. És úgy is van. És most, az éjszaka halálórájában, ennek a régi háznak rémes csöndje közt egy ilyen különös hang, mint ez, leírhatatlan rémületbe ejtett. Mégis néhány percig visszatartottam magam, némán állottam. De a dobogás hangosabb, hangosabb. Azt hittem, a szívem ketté reped, és most új félelem szállott meg. A hangot meghallhatja valami szomszéd. Ütött az öreg utolsó órája. Hangos kiáltással kicsaptam a lámpa ajtaját, és beugrottam a szobába. Egyet sikoltott. Egyetlen egyet. Egy pillanat alatt a padlóra vontam, és rátaszítottam a súlyos ágyat. Aztán vidáman mosolyogtam, hogy ennyiben a dolog el van intézve. De pár percig a szív még tovább dobogott, fátyolozott hangon. Ez azonban már engem nem zavart, nem fog áthallatszani a falon. Végre megszűnt. Az öreg halott volt. Elhúztam az ágyat, és megvizsgáltam a holttestet. Igen, halott volt, tökéletesen, mint egy kődarab. Kezemet a szívére tettem, és rajta tartottam percekig. Semmi dobogás. Halott volt, mint a kő. Többet nem bosszant a szeme. Amennyiben még mindig őrültnek hinnétek, nem fogtok tovább annak hinni, ha leírom a ravasz intézkedéseket, amiket a hulla elrejtése céljából tettem. Az éjszaka fogyott, és én gyorsan, de csöndben működtem. Először is szétdaraboltam a holttestet. Levágtam a fejét, és a karokat, és a lábakat. Aztán fölfeszítettem 3 deszkát a szoba padlójából, és mindet betettem a deszkák közé. Aztán visszaszögeztem a padlót oly ügyesen, oly ravaszul, hogy soha emberi szem, még az sem, föl nem bírt volna fedezni rajta semmi feltűnőt. Nem volt ott semmi fölmosnivaló, semmiféle folt, legkisebb vérnyom sem. Sokkal óvatosabb voltam én. Minden egy dézsába ment. Mikor ezt a munkát befejeztem, 4 óra volt. Még mindig sötét, mint az éjfél. Amint a toronyban elütötték az órát, az utcai ajtón kopogás hallatszott. Könnyű szívvel mentem le kinyitni, mert mitől félhettem most? 3 férfi lépett be, s tökéletes udvariassággal bemutatkoztak, mint rendőrtisztek. Egy szomszéd sikoltást hallott az éjszaka, gyanút fogott, hogy bűntény történhetett, feljelentést tett a rendőrségen, s őket küldték ki helyszíni szemlére. Mosolyogtam, mert mitől félhettem? Üdvözöltem az urakat. A sikoltás, mondtam, én tőlem származott, álmomban kiáltottam. Az öreg úr, jegyeztem meg, vidékre utazott. Végigvezettem látogatóimat az egész házban. Kértem, hogy vizsgáljanak meg mindent alaposan. Végre az ő szobájába vittem őket. Megmutattam értéktárgyait, biztonságban, hiánytalan. Bizakodásom nagy örömében székeket hoztam a szobába, s megkínáltam őket, pihenjék ki a fáradtságukat itt, míg én magam a tökéletes diadal vad vakmerőségében a saját székemet pontosan arra a helyre állítottam, amely alatt az áldozatom hullája nyugodott. A rendőrök nem gyanakodtak többé. Modorom meggyőzte őket. Feltűnően nyugodt voltam. Leültek, s bizalmas beszélgetésbe kezdtek, még én vidáman felelgettem. De nem sokára éreztem, hogy elsápadok, s azt kívántam, bár elmentek volna. A fejem fájt, és a fülem csengett.
de ők még mindig ott ültek és csevegtek. Fülem csengése mind határozottabb lett. Hangosabban beszéltem, hogy megszabaduljak az érzéstől, de csak nem akart véget érni, és egyre hangosabb lett. Még végre úgy találtam, hogy a hang nem a fülemben van. Kétségkívül nagyon sápadt lettem, de csak még folyékonyabban beszéltem, és emeltebb hangon. Azonban a zaj még erősbödött, és mit tehettem? Halk, tompa, sebes hang, amilyet egy vattába csavart óra adhat. Léhegve kaptam levegő után, de a tisztek nem hallottak semmit. Gyorsabban beszéltem, hevesebben, de a hang állandóan erősbödött. Fölugrottam, s vitatkozni kezdtem csekéségekről, magas hangnemben, s fölhevült gesztusokkal, de a zaj állandóan erősbödött. Miért nem akarnak elmenni? Föl alá járkáltam a padlón nehéz lépésekkel, mintegy földhöldve a látogatók megjegyzésein, de a hang állandóan erősbödött. Istenem, mit tehettem? Tajtékzottam, dühöngtem, káromkodtam. Fölkaptam a széket, amelyeken ültem, és megcsikorgattam a deszkán, de a zaj mindent elnyomott, és folyton erősbödött. Hangosabb lett, hangosabb, s a vendégek még mindig udvariasan csevegtek és mosolyogtak. Lehetséges, hogy ne hallották volna, mindenható Isten. Nem, hallották, sejtették, tudták, gúnyt űztek a borzalmamból. Gondoltam, és azt gondolom most is, de akármi jobb volt ennél a kínál, akármi tűrhetőbb, mint ez a gúny. Nem bírtam tovább képmutató mosolygásukat. Éreztem, hogy kiáltanom kell, vagy belehalok. És most újra figyelem. Hangosabb, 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 hangosabb. Gazemberek! Sikoltottam. Ne tettessétek magatokat tovább. Bevallom, amit tettem. Szakítsátok föl a padlót. Itt. Ez a rettenetes szív dobog.